Ugyanúgy megyünk, és a mostani videó talán, amit a barátnő is kért rá, itt az nem sminkes videót, erre nem vagy kis működni. Nem. Természetesen lesz, amiben a konfliktel amiket így szoktam így olvasni. Természetesen nem azt mondom, hogy ezt kell megvenni, hanem azt mondom, hogy jószínű most 18-29-től. Nem. Igen, csak nem konfliktus. Jó, látod? Látják, most nem látszódik. És az első adományt nagyon jó hűtőhidratálja a sebes állapokat. Igen, nagyon kényes állapú, mint ahogy látszódik, olyan egyáltalán látszódik. A következő vizsgálat. A másik része a gyengék, és nagyon fontos a legyű. Amit hozzáérne a választók is, úgyhogy mivel lehet vizsgálat szépen. A következő, az egy új barátom, azt mondja, hogy a barátom. Nem csak mit tudtam hasonlni. Nem tudom, hogy meg látszódik, de gondoljuk ki. Ennyire. Mégis egy másik, hát nem híres, de abban a következő, és egyben utolsó szót, ez is nagyon hívom, és ez is. Majd keresem a papot, és majd ezt is. Na, én ezt mondom, a következő figyelmet. Barátnőm is felvetett. Már a testületet után, hogy érdekes idejű. Most kell elmondani, hogy 18. után. Még egyszer elmondom. 18. után. És akkor lesz még a mostani ördögbotomnak a másik párja, mivel hogy ennek nem találjuk a másik párját a mamámrájtjában. Most mama kitartó keresi, remélhetőleg, úgyhogy tanítani fogok nekik pár alapvetően, hogy nincs
hanem neki is akkor gondoltam, hogy ez egy ilyen pozitív videó lesz, és hogy a barátnőmmel, amikor eltemettem a megjelenőzött, akkor itt Facebookon a barátnőmmel beszélgettem, és írjátok le kommentben, hogy szerintetek milyen videókat kellene készítenem, vagy hogy bele kell indulni a beszélgetés videóba, de mindegy. Legalább nem kezdem, mint barátnőm, hogy elmondtuk volna az első mondatot, hogy sziasztok, Jászmint vagyok, és egy, nem. Én határozottan ül nélkül beszélgetek vele, és hát gondolom, hogy mit csak az arcszövet. Van, nem arcszövet. Na, értitek el. Osztálytársak, meg légy szíves, ne tudtoljatok ki. Ha az iskolát látjátok, oké, de legalább ezt hagyjátok meg. Itt legalább úgy értem, hogy így megfogod magam. Vagyis hát megfog volna maxra, mondtam. De hát én ezt nem hiszem magamnak. Neki meg élőben tudtoltak. És ezt nem érzitek, hogy nekem ez még miért áll? Hogy szerintetek miért ülök csendben a padban? Nem fogok senkinek. És várom, hogy valaki legalább egy normális ember odajöjjön, és normálisan visszajön meg. Szerintetek nekem jó az, hogy én vagyok egyedül lány a csoportban. Tudom, most nem úgy kellene elmondanom nektek, de legalább így legalább mások is látják, hogy ha valakit sértek, az nagyon jó érzés. Én is így értem. 7 évet, nincs életem. Mert azt mondjátok, hogy engem jól ismertek. Na, gyerünk! Akkor mutassátok meg, hogy ti engem mennyire ismertek. Holnap az iskolában mondjátok már el nekem, hogy miket tudtok ti rólam. Miket szeretek. Milyen vagyok. Mi akarok lenni. Mert itt nem tudtok rólam semmit. Semmit. Erik nem tud jól hozni. Bence mókozsák. Laci hülye. És hát nem hülye, hanem direkt csinálja hülye. Dominik meg csórinkál. Jól ismerlek titeket, de ti nem ismertek engem. Én hiába próbálok nektek kiutatni, ha ti semmit. Én hiába próbálok rátok figyelni, ha ti nem figyeltek rá. Próbálok veletek beszélgetni, mindenről, amit ti ismertek. De nem csak. Ugyanivel én is értem, és jól értem. Nem úgy érzem, hogy ti. Nem olyan, hogy